A kamillatea hatása rendkívül hasznos lehet szervezetünk számára, ezt szinte mindenki tudja róla. A rendszeres kamillatea fogyasztása hiedelemmel ellentétben nem csupán gyulladás csökkentésre alkalmas, hanem egyéb pozitív előnyökkel is járhat, például tudtad-e, hogy fájdalomcsillapító és görcsodó hatással is rendelkezik. A kamillatea népszerű nem csak nálunk Magyarországon, hanem az egész világon, hiszen a bőrre gyakorolt előnyös hatásai is ismertek világszerte. Ezeket az összetevőket más teában nehéz megtalálni, ezért is alkalmazzák rendszeresen különböző kozmetikumokban is. Ki gondolta volna, hogy pont ez az egyszerű, ám igen hatékony tea fog kisegíteni minket a különböző bajokban? Most a kamillatea 15 jótékony hatását gyűjtöttük nektek össze ebben a videóban, azonban mielőtt tovább mennék, kérlek ne felejts el feliratkozni, és nyugodtan nézd meg korábbi videóinkat is. A kamillatea csökkenti a menstruációs fájdalmakat. Sokan nem tudják, de a kamillatea hatása fontos szerepet játszhat a menstruációs fájdalmak enyhítésének esetében is. Egy kutatás szerint azok a nők, akik egy hónapon keresztül napi 2 pohár kamillateát fogyasztottak, sokkal kisebb intenzitású menstruációs fájdalmakat jelentettek, mint a kamillatea fogyasztása előtt. Továbbá a kutatásban résztvevő nők kevésbé voltak feszültek, idegesek a periódusaik alatt. Kamillatea hatásosan segíthet a cukorbetegség kezelésében. Kutatások már bebizonyították, hogy a cukorbetegségtől szenvedők esetében is hasznos lehet a kamillatea rendszeres fogyasztása. A kamillatea hatása között megemlíthető, hogy csökkenti az inzulinszintet, így segítve a cukorbetegek kezelését is. Egy újabb kutatás alapján pedig az is kiderült, hogy nem csupán hatékony kiegészítője lehet az említett cukorbetegség kezelésében, de segíthet annak megelőzésében is. Tehát esetleg te vagy közeli hozzátartozód hasonló egészségügyi problémákkal küzd, akkor mindenképpen javasolt a kamillatea rendszeres fogyasztása. A kamillatea csökkenti a csontritkulás kockázatát. A csontritkulás a csontsűrűség fokozatos csökkenését jelenti szervezetünkben. A csontritkulás következtében megnő az esély a különböző csonttörésekre, illetve problémák adódhatnak a különböző döntött törzsű testtartásoknál is. A probléma leginkább a posztmenopauzális nők körében a legjellemzőbb, a kutatók úgy gondolják, hogy az ösztrogén és a csontritkulás között valamilyen összefüggő kapcsolat állhat. Egy 2004-es tanulmány szerint a kamillatea hatása lehet, hogy csökkenti az ösztrogént a szervezetben, továbbá segíthet a csontsűrűség erősödésében is. Gyulladás csökkentő hatással bír. A kamillatea legismertebb hatása természetesen a gyulladás csökkentés. Előszeretettel alkalmazzák bármilyen jellegű gyulladás esetében, kifejezetten érdemes lehet a meleg gőzölgő tea gőzét inhalálni is. A kamillatea hosszú távú fogyasztása továbbá hasznos kiegészítője lehet számtalan egyéb betegség kezelésének is, például depresszió vagy különböző autoimmunbetegségek. Alkalmas lehet a rákos megbetegedések megelőzésére. A kamillatea rákos sejtekre gyakorolt hatása még nagyon sok kutatómunkát igényel, de egyelőre úgy látják a kutatók, hogy kismértékben talán segíthet a rákos megbetegedések kezelésében, illetve magának a betegségnek a kialakulását is megakadályozhatja. A rákos megbetegedésekkel szemben jelenleg is rengeteg kutatás zajlik, abban azonban biztosak lehetünk, hogy egy pár pohár friss kamillatea nem fog ártani a betegségnek. Segíthet a megfázás kezelésében. A kamillatea inhalálását sokan úgy ismerik, mint jól bevált házi praktika a megfázással szemben. Kutatások bebizonyították, hogy a kamillatea ilyen jellegű fogyasztása valóban hatásos lehet a megfázás bizonyos tüneteinek kezelésére. Elősegíti a jó minőségű alvást és kezeli az álmatlanságot. A kamillatea ellazítja az idegeket és nyugtatja az idegrendszert, ezáltal biztosítja a megfelelő minőségű alvást azok számára, akik rendszeresen fogyasztják. Sőt, mivel nem tartalmaz koffeint, ezért ideális lefekvés előtti ital lehet. Enyhíti a gyomorfájdalmakat. Különféle gyomor-bélrendellenességek kezelésére is alkalmas lehet a kamillatea. Nem csoda, hogy emésztőrendszeri relaxásnak is nevezik, mivel orvosolhatja a puffadást, különféle emésztési zavarokat, hasmenést, anorexiát, mozgásszervi betegségeket, hányingert, illetve a hányás kezelésében is segítségünkre lehet. Vágások, sebek és a bőr helyreállítója. Már a rómaiak, görögök és az egyiptomiak is felfedezték a kamillatea ezen csodálatos képességét. Alkalmas a sebek kezelésére, illetve a gyógyulás elősegítésében is szerepet játszhat. Ennek titka a kamilla alkotóelemeiben rejlik, amelyek gyulladásgátló és mikróba ellenes tulajdonságokkal rendelkeznek. Amennyiben esetleg ön jelenleg is ekcémával küzd, úgy mindenképpen javasolt a kamillatea fogyasztásának kipróbálása. Csökkenti a pattanásokat. Amellett, hogy a bőrnek egy természetes ragyogást nyújt, a kamillatea segít a pattanásokat okozó apró, de zavaró foltok elhalványításában, a pattanások elhárításában és leküzdésében.
Amennyiben helyileg alkalmazzuk, további pozitív tulajdonságait élvezhetjük, mint például a gyulladásgátló és fertőtlenítő tulajdonsága, ami miatt mindenképp érdemes kipróbálni. Öregedésgátló hatással bír. Bizony jól hallottad, a kamillatea akár öregedésgátló tulajdonsággal is rendelkezhet, köszönhetően a magas antioxidáns tartalmának, aminek segítségével felgyorsítja a sejtek és a szövetek regenerálódását, elősegíti a pórusok összehúzódását, és lelassítja magát az öregedés folyamatát is. Gondoltad volna, hogy egy ilyen egyszerű tea rendszeres fogyasztása akár még az öregedéssel szemben is hatásos lehet? Hát most már tudod. Hatékonyan kezeli a napsugár okozta égéseket. A nap káros ultraibolya sugarai különféle problémákat okozhatnak bőrünkön. A kamillatea antioxidáns, nyugtató és gyulladásgátló hatásainak köszönhetően azonban erre is nyújthat megoldást. Főzzél ki egy csésze teát, alaposan hűsd le, áztasd bele tiszta rongyot és alkalmazd a leégett bőrfelületen. Csökkenti a karikás szemek kialakulását. Ahogyan azt már korábban említettük, a kamillatea hozzájárul a bőrragyogó hatásához, így a fekete, karikás szemek megnyugtatásában is szerepet játszhat. Továbbá csökkenti a puffadást is a szem körül, emellett esztétikai hatása sem utolsó. Megszüntetheti a korpát. Esetleg te is régóta küzdesz már a korpával? Itt az ideje, hogy kipróbálj rá egy csésze finom kamillateát. Nem viccelünk, a kamillatea valóban képes megelőzni a korpásodás kialakulását, enyhítheti a fejbőr irritációját és elősegíti a fejbőr egészségét is. Használata végtelen egyszerű, főzz ki egy csésze friss kamillateát, várd meg amíg kihűl, majd használd öblítősként hajadon. Csökkenti a stresszt. A mai felgyorsult és elfoglalt világunkban nem meglepő, hogy egyre több ember küzd a stressz negatív hatásaival. A legtöbb esetben az emberek ilyen esetekben csak leemelnek a gyógyszertárak polcairól egy-egy nyugtató tablettát, azonban ne féljünk a természetes módszerek alkalmazásaitól sem. A kamillatea vagy az orvosi citronfűlevéltea egyaránt segíthet a mentálisan terhelt elme megnyugtatásában. Ennyi volt mára a videónk, és reméljük, hogy ezzel a 15 jótékony hatással felkeltettük az érdeklődésedet, és ezek után örömmel fogsz akár minden este elkoltyolni egy csésze friss, finom kamillateát, hiszen ahogy láthatod, ebből csak profitálhatsz. Mielőtt azonban elköszönnénk, kérlek, ne felejts el feliratkozni, kedveld a videóinkat, oszd meg barátaid között, és hamarosan találkozunk ismételten.